Steiner Németének lehetősége nyílt nem először, hogy szociális bérlakásokat kínáljon az itt élők, vagy éppen azok számára, akik ide szeretnének költözni. Hogyan alakult ez a lehetőség egyáltalán, mikor kezdődött, mennyi bérlakást tudtok nyújtani az ideérkezőknek? 22 éve dolgozunk a csapatunkkal, a barátokkal, ismerősökkel, támogatókkal, kollégákkal azon, hogy az itt élőknek minél jobb körülményeket biztosítsunk. És nyilván először még a célkitűzésünk azok voltak, hogy az infrastruktúrális fejlesztéseket megcsináljuk, hogy közösségi programjaink legyenek, és az intézményeink rendben legyenek mindenféle értelemben. Tehát nem csak kívülről, hanem tartalmi szempontból is. És az első lakásprogramot, bérlakásprogramot egyébként meg 2001-ben indítottuk el, az akkori, az első Orbán kormány alatt, és 2002-ben már át is adtuk a 12 lakásos bérlakást, aminek mai napi nagy sikere van. Először a képviselőtársaim, amikor meghallották ezt a javaslatot, felvetést, akkor hát mindenki kétkezével fogadta, hogy egy településen, egy községben van ennek egyáltalán létjogosultság. Aztán az eltelt idő bebizonyította, hogy nagy szükség van rá. Tehát nem csak a szakemberek kaphattak itt, meg kaptak elhelyezést, hanem az itt élő fiatalok, vagy éppen más település is kerültek ide hozzánk. És mindig szerettük volna a bérlakás állományunkat növelni, és most volt egy lehetőségünk rá. Most az azt jelenti, hogy 2016-ban adtuk be ezt a Esély Otthon pályázat, Fantázia névre hallgató pályázatot, ahol egyébként a 18-35 év közötti fiatalok vannak kifejezetten megcélozva, ez a korosztály. Nyilván azért is, mert hát ők akkor indulnak az életbe, és segítségre van szükségük, hogy családot tudjanak alapítani, elkezdik egyáltalán a saját életüket. Úgyhogy mi nagyon örültünk, amikor megláttuk ezt a kiírást, pályáztunk rá, és hál' Istennek sikerült nyerni is. Úgyhogy az eddig meglévő 12 bérlakások mellé újabb 9-et fogunk átadni. Július 1-ével várhatóan a fiatalok beköltöznek egyébként. Tehát a pályázati időszak már lezárult, beérkeztek a pályázatok, mi ezt hamarosan el fogjuk bírálni, értesítést fognak kapni róla a fiatalok, hogy kik lesznek azok a szerencsések, akik itt lakhatnak nálunk. Azért is gondolom, hogy ez nagy segítség számunkra, mert nem csak, hogy lakbért nem kell fizetniük, 2 évig tart ez a pályázati időszak, ez alatt nem csak, hogy lakbért nem kell fizetniük, hanem tulajdonképpen még lakbért támogatást is kapnak, és ahogy itt látni ezen a lakáson is, gyakorlatilag teljesen be kell rendezni, tehát bútorokat kell benne elhelyeznünk, de mosógép, aztán hűtőgép, laptopot, és tehát úgy fel kell szerelnünk ezeket a lakásokat, hogy valóban ezek már a lakhatásra alkalmasak legyenek, és ne kelljen már mással foglalkozni. Úgyhogy azt gondolom, ez egy nagy előny, hál' Istennek volt is rá érdeklődő, mindig is volt, és mi ezeket szeretnénk folytatni, ezt a programot, és már van elképzelésünk a következő lépésre. Gesztelyben laktok, Hernád Németiben focizol Miklós. Éppen ezért szeretnétek nem csak aktívan a sport miatt, de hogy úgy a település részévé, a közösség részévé válni, ezért pályáztatok. Hogyan érzitek ezt az egészet? Miért pályáztatok? Miért gondoljátok jó lehetőségnek, ha egyáltalán annak gondoljátok? Szerintem ez az Esély Otthon nagyon jó lehetőség a fiatalok számára, ugyanis 2 évig lehetőségünk van arra, hogy spóroljunk igazából, és mi Mikivel mindig is családi házat szeretnénk, vagyis hát családi házba szeretnénk költözni, aztán most jött ez a lehetőség, mi megpályáztuk, és mindenképpen a 2 év után is szeretnénk itt maradni Hernád Németiben, nyilván majd egy saját családi lakást vásárolni. Ahogy említettem, te szerves része vagy a településnek. Mióta focizol itt, és egyáltalán hogyan jöttél ide? Több mint 2 éve focizom itt Németiben. Egy volt csapattársam, ma vettem fel a kapcsolatot, és akkor vele, rajta keresztül jöttem ide igazából. És nagyon jól érzem itt magam. Az embereket megkedveltük, én is, Reni is, úgyhogy szeretünk itt lenni. Sok édes és kellemes pillanatot szereztetek már az ittenieknek, hiszen az eljegyzésetek is különleges körülmények között zajlott. Erről meséltek egy picit nekünk? Hát ez tavaly 2019. április 6-án történt, amikor is ugye az első hazai meccs itt volt a felújítások után, ugye lelátót kapott a németi, meg ugye a pályát megcsinálták, és először játszottak hazai pályán, aztán hát felkértek, hogy én rúgjam a kezdő rúgást,
én így mentem fel a pályára, hogy ezt el fogom végezni, csak hát egy lánykérés lett belőle. Mekkora volt ezt a cselt megszervezni? Hú, hát nehéz volt. Egyébként nem sok mindenki volt benne a szervezésben, hogy minden kevesebben tudják. Szüleim voltak benne, az ő szülei tudták, meg itt elnök úr, polgármester úr, és akkor igazából a csapat is csak a végén tudta meg, hogy nehogy valaki elkotyogja. Gondolom azért meglepődtek a helyiek is. Hát nem csak a helyiek, hát még én. Ez egyértelmű. A sok kellemes élmény, tehát ide köt titeket Hernád Németiben. Mivel foglalkozol egyébként terelni pontosan? Én most államvizsgáztam május végén, most szereztem meg a diplomámat a Miskolci Egyetem Állam és Jogtudományi Karán, igazságügyi igazgatási szervezőként. Aztán most nyilván az a célom, hogy majd találjak a diplomámmal kapcsolatos állást. Akár helyben is. Igen, akár helyben is. Miklós, te rendőr? Rendőrként dolgozom, igen. Ti itt szeretnétek élni, ugye nem helyiek vagytok, de sok minden ide köt benneteket. Éppen ezért aktuális a kérdés, hogy miért ajánlanátok azt, hogy ide költözzenek Hernád Németibe, miért jöjjenek ide az emberek? Szerintem egy, akiket mi ismerünk embereket, nagyon összekovácsolt közösség van itt Hernád Németiben, valamint mi szeretjük az embereket igazából, a foci csapat is nagyon jó. Mindenki barátságos, sok lehetőség van itt a Németiben. Akár mondjuk, aki ide költözik, iskola, óvoda, bölcsöde, uszoda. Tehát hosszú távon gondolkodjanak. Igen. Meg ti is. Igen. Gyakori egyébként az, hogy bérlakások vannak településeken? Nem mondhatnám, hogy nagyon gyakori ez a dolog, viszont azt látjuk, hogy óriási igény van. Tehát hiába van mondjuk nagyon, ugye a csók, falusi csókban például a településünk is benne van, de lakást építeni az egyre többbe kerül, nagyon költséges. Tehát nem biztos, hogy mondjuk egy akár három gyerekkel rendelkező fiatal pár is, hogyha indul ebbe, akkor még rengeteg pénz kell hozzá, és nem biztos, hogy meg tudják ezt tolni. Ráadásul még egy fiatal nem biztos, hogy tudja, hogy ő hova az élet merre fogja vinni. Tehát ezért lekötni magát, hitelt felvenni, és lehet, hogy két év múlva vagy fél év múlva teljesen máshol fog kikötni, szóval ezt nem tudják azért megcsinálni, vagy legalábbis nagy merészség, ezért is népszerű ez számukra. És ezért van egy jogosultság nálunk is egy például egy ilyen programnak. Emellett mi azt is csináljuk, hogy ha valaki mondjuk használt ingatlan tud vásárolni a településen, akkor ezt visszavem térítendő támogatást nyújtunk részükre, de hogyha valaki építkezni akar, és ilyenre is volt példa, azoknak ingyen telket adtunk. A 9 bérlakásból, amit említettél, milyen négyzetmétereket képzeljünk el? Ez nem egy klasszikus bérlakás, mint az első program, amit megépítettünk, hogy az egy tömbben lévő 12 lakás, ezek a település különböző pontjain lévő ingatlanok, amely van, amelyikben egy lakás alakítunk ki, van, amelyikben kettőt is. A méreteik azok változó, tehát ezek olyan 75 négyzetmétertől 40 négyzetméterig változó méretűek, és ez azért is jó egyébként, mert van olyan család, van olyan fiatal pár, akinek már három gyerek van, és ők is párztak. Tehát úgy gondolom, hogy egy három gyermekkel rendelkező fiatal családnak már egy nagyobb lakást szükségeltetik. Mint például ez. Mint például ez, így van, ez is egy nagyobb lakás, ahol pedig még előtte állnak ennek, mert tervezik a gyermeket, de még nincs, ott ez az időszak, ez a két év pont alkalmas erre, hogy rákészüljenek a következő időszakra, és tudjanak bátran vállalni gyermeket, vagy gyermekeket, és reméljük, hogy így is lesz.